Janikowski Éva, ha én felnőtt volnék. Minden gyerek tudja, még a legkisebb is, hogy rossznak lenni sokkal mulatságosabb, mint jónak lenni. Folyton jónak lenni iszonyúan unalmas, és amellett fárasztó is. Ha sokáig ülsz mozdulatlanul egy széken, elzsibb a dalábad. Ha késsel villából igyeksz lenni, kirepül a hús a tányérodból. Ha egészen tisztára mosod a kezed, a többiek már rég azt ahhoz ültek, mire elkészülsz. A felnőttek folyton csak azt mondják, legyél jó, meg azt, hogy ne legyél rossz, meg azt, hogy fogadj szót, meg azt, hogy viselj egy rendesen. Könnyű azt mondani, mert hiába mondják azt a felnőttek, hogy addig örülj, amíg gyerek vagy, minden gyerek tudja, még a legkisebb is, hogy felnőttnek lenni sokkal jobb. A felnőtt azt a ruhát veszi fel, amelyik eszébe jut. Ha tűzoltó szirénát hall, nyugodtan kihajolhat az ablakon akármennyire kimelegedett, mindig ihat vizet. Olyan halkan köszönhet, ahogy csak akar. És nem kell akkor lefeküdnie, amikor a legérdekesebb a tévé. De ez még nem minden. A felnőtt azt csinál, amit akar. A gyereknek pedig azt kell csinálnia, amit a felnőtt akar. A felnőtt folyton rászól a gyerekekre. Vedd fel a pulóveredet, most meg a kezed, ne rágd a körmed, a lábad elé néz, ragd el a játékaidat és ha a gyerek nem fogad szót, akkor az következik, hogy hányszor mondjam, hogy most meg a kezed, így nem lehet azt ahhoz ülni. Hányszor mondjam, hogy vedd fel a pulóvered, meg akarsz fázni? Hányszor mondjam, hogy a lábad elén néz, mert az orrodra fog esni? Hányszor mondjam, hogy ne rágd a körmöd, még nézni is rossz? Hányszor mondjam, hogy rakd el a játékaidat, mindig én rakodjak utánad? És ha a gyerek még mindig nem fogad szót, akkor következik, hogy Mondd, édes fiacskám, hányszor mondjam még, hogy vedd fel a pulóvered, mosd meg a kezed, ne rágd a körmöd, a lábad elé nézz, ragd el a játékaidat. Hányszor mondjam, hányszor mondjam, hányszor mondjam. És a felnőttek ezt olyan sokszor tudják mondani, hogy a végén a gyerek mégiscsak szót fogad. És megmossa a kezét, felveszi a pulóverét, és a lába elé néz, és nem rágja a körmét, és elrakja a játékait. És akkor a felnőtt végre boldog. Van olyan felnőtt, aki úgy boldog, hogy mosolyog, és azt mondja, látod, fiacskám, tudsz te jó is lenni. De van olyan felnőtt is, amelyik akkor is csak a fejét csóválja, csúvál, amikor végre boldog, és azt mondja, mondd, fiacskám, nem tudtál volna mindjárt szót fogadni? Nem tudom, miért van az, hogy a felnőtt csak akkor igazán boldog, ha a gyerek jól viseli magát. Mi öröm van abban? Én egészen másmilyen felnőtt volnék, és annyi mindennek örülnék. Először is örülnék annak, hogy azt csinálhatom, amit akarok. Ha én felnőtt volnék, akkor sosem ülnék a széken, hanem mindig térdelnék, fehér kesztyűs kezem végig húznám minden vaskerítésen, a fogmosó poharában csíráztatnám a datolyamagot, megennék egy-egy nagy tábla csokit minden evéd előtt, és valószínűleg kézzel fognám a legyeket. Persze csak akkor, ha addig megtanulnék legyet fogni. Ha én felnőtt volnék, akkor örökké tornacipőben járnék. A leves után mindig meginnék két pohár vizet. Hátrafelé mennék az utcán. Minden kóbor macskát még simogatnék. És valószínűleg nagyon éleseket füttyentenék, hogy mindenki megijedjen és oda Persze csak akkor, ha addig megtanulnék két ujjammal a számban füttyenteni ha én felnőtt volnék, akkor vendégségben mindig kalimpálnék a lábammal a széken. Sose fújnám ki az orrom, csak szipognék. Sose törölném meg az ajtó előtt a sáros lábam. Tartanék otthon egy igazi zsiráfot, aki az ágyom előtt aludna. És valószínűleg minden kertes ház kapuján becsöngetnék. Persze csak akkor, ha már nem félnék a harapós kutyáktól. Ha én felnőtt volnék, megnősülnék és olyan lányt vennék feleségül, aki sikít ugyan, ha meglát egy leveli béket, de nem mondja rá, hogy undorító és fúj. Aki olyan szappan buborékot tud fújni, ami sose pattan el. Aki megijed, de nem haragszik, ha egy papírzacskót durrantok el a füle mellett. És erősen rá tudja kötni a zsineget a sárkányomra. Én meg a lány, akit feleségül vennék, annyit mászkál négy kézláb a padlón, amennyit jól esik és közben olyan hangosan fújnánk a papír trombitát, ahogy csak tudjuk. Mi ketten lennénk a felnőttek, és így senki se szólhatna ránk, hogy hagyjuk abba, mert megőrül. Ha én felnőtt volnék, megnősülnék, és olyan lakásba laknék, ahol labdázhatok a szobában. Tölgyfát nevelhetek cserében, aranyhalat tarthatok a fürdőkárban, és soha semmit nem kell kidobni, mert mindennek akad hely, amit hazahozok. Akár lehullat vadgesztenye, akár rozsdás vasszög, akár összecsomózott spárga, akár eldobott villamos egy, akár beteg A házban, ahol laknánk, csupa olyan néni és bácsi lenne a szomszédunk, aki megengedi, hogy megfogjuk a kanári madarát. Megkínál bennünket a frissen sült sütemény szélével, elküld minket a boltba bevásárolni, és nekünk adja a színes cédulát. És mosolyogva bíztat minket, ha focizunk az ablaka alatt. Ha én felnőtt volnék és megnősülnék, sok gyerekem lenne mert szeretek olyan játékokat játszani, amihez sok gyerekkel. A sok gyereknek én lennék a papája, és a lány, akit feleségül veszek, a mamája. Én meg a lány, akit feleségül veszek, meg a gyerekek egész nap csak játszanánk. Fogócskát, bújócskát, szembekötősdít. És amikor még több gyerekünk lesz, akkor futóversenyt, ugróversenyt, dobóversenyt és a rollerversenyt is rendezünk. Mindig én fogok nyerni és akkor a gyerekek büszkék lehetnek az apjukra, az apjukra. A mi gyerekeink sose árukodnának, sose verekednének, sose sírnának, és sose akarnak elvenni a mi játékainkat. Mert én nem szeretem az árukodást, verekedő, síró gyerekeket, akik mindig el akarják venni a más játékát. A mi gyerekeink mindig annyit rosszalkodhatnak majd, mint én meg a lány, akit feleségül veszek, de nem többet, mert az nem igazság. Vendégségben mindnyáján egyformán fogunk kalimpálni a lábunkkal a széken, ebéd előtt elosztjuk majd egymás között a nagy tábla csokit, valamennyien hátrafelé megyünk az utcán, és mindegyikünk megsimogathatja a kóbormacskát, persze csak szép sorban egymás után. Tavasszal minden gyerek egyforma léggömböt kapna, csak az enyém lenne kicsit nagyobb, mert én vagyok az apukájuk. Nyáron minden gyereknek egyforma nagy fagylaltot vennék, csak magamnak vennék egy kicsit többet, mert én vagyok az apukájuk. Ősszel minden gyerek beléphetne a pocsolyába, de én lépnék bele a legmélyebbe, mert én vagyok az apukájuk. Télen minden gyerek felmászhatna a hóbuckára, de én másznék fel a legmagasabbra, mert én vagyok az apukájuk. Ez így igazság. Mert ha ők kapják a nagyobb léggömböt, ők kapják a több ők léphetnek a mélyebb pocsolyába, ők mászhatnak a magasabb hóbuckára, akkor mi öröm van abból, hogy felnőtt vagyok? Áh, csak lennék már felnőtt. De most még kicsi vagyok. És ahhoz, hogy nagy legyek, még sokat kell nőnem. És addig, amíg nem növök sokat, szót kell fogadnom, és kezet kell mosnom, és fel kell vennem a pulóverem, és a lábam elé kell néznem, és nem szabad rágni a körmöm, és el kell raknom arra játékaimat. A többiről nem is beszélve, mert még nagyon sok minden van. Ha majd felnőtt leszek, akkor masszatos kézzel ülök az asztalhoz, és mindig rövid újú trikóban járok, és nem nézek a lábam elé, inkább orra esek, és tövig rágom minden körnömet, és szerteszit dobálom a játékaimat. A többéről nem is beszélve, mert még nagyon sok minden van. Jaj, de jó lesz, ha már felnőtt leszek. Csak egyet nem értek. Az én apukám és anyukám már felnőtt. Miért mossa meg mégis a kezét? Miért veszi fel mégis a pulóverét? Miért néz mégis a lába elé? Miért nem rágja mégsem a körmit? Miért rakja el mégis rendben a holmiát? Meg fogom tőlük kérdezni egyszer.